Sziasztok! Legújabb videónk témája a Laguna tavaszi kollekciója, melyből most bemutatunk néhány kedvencet. A platina lesz az a függöny, amelyről nem sokára vitatkozni fogunk, hogy kinek tetszett meg először. Ugyanis a cégünkben a legnépszerűbb függönyöknek sok felfedezője van. Mi az új metálként is emlegetjük, de minden szempontból jobbnak tűnik a nagy elődjénél. A botanikai trend visszafogott formában köszön vissza páltró dekorunkban. Elnyűhetetlen zsákárd szövés, magas szintű kidolgozás és ehhez képest meglepően kellemes ár jellemzi. A mi szakmánkban is van prémium termék, és ennek legjobb példája a Meteora nevet viseli. Az igényesség a legmagasabb szintű kivitelezés gyönyörű színekkel és mintákkal párosítva. 305 cm magas, ami szintén az előnyére válik. Az apró beszövések, a szép színek, a finom struktúra önmagában még nem tesz különlegessé egy unifüggönyt. És önmagában már az sem kiváltság, hogy lent is tartalmaz. De mindez együttvéve megbízható német minőségben a műfaj legmagasabb szintjét eredményezi. Nem csak az ablaknak kell új ruha, a bútorokra is egyre többet gondolunk az elmúlt években. Tartósága, elnyűhetetlensége mellett van, hogy egy bútorszövetnek látványosnak is kell lennie. Legújabb mintán kiválasztásánál ez utóbbi szempontot is szem előtt tartottuk. Olyan puha és lágy a polár bútorszövet, hogy ellenállhatatlan késztetést érzünk tapintására. Már azáltal, hogy a kezemben fogom a Pantera függönyt, a természetben találom magam. Az anyaga és a mintája miatt is természetesen. 25% lent tartalmaz. A kombinációt megkönnyíti, hogy mindkét mintás terméknek van unipárja. Valódi blackout egy bársony puhaságával. Ezt tudja Arthur Blackoutunk. Az ipari textilekkel való rokonság elfelejtve, már egy blackout is eshet olyan jól, mint egy plüss. Mi talán soha nem fogjuk elengedni a nyomott függönyök kezét. Különösen, ha valami újítást is tartalmaznak. A Milena sokkal finomabb, lágyabb, mintha voárra vagy organzára nyomták volna. Az alapja az utánozhatatlan puhaságú Méri. Még a függönyök között a legklasszikusabbnak számító hímzett textilek világában is van újdonság. Más alapanyag, új technika, szinte applikációszerű hímzés. Hímzett, mégis modern. Az új trendek szerint a kültér az új beltér, de ezt nem árt, ha a függönyök is tudják. A Bahamas nevű függönyünk már eleve kültéri felhasználásra készült, tehát időjárás és UV álló, valamint nem árt neki sem a tengervíz, sem a klóros víz. Az Eileen függöny tipikusan 2:1 termék. Távolról egy elegáns üni, de közelről megvillantja klasszikus arcát. Önmagában mintás, zsákárd-szövött high-tech termék. Úgy látszik, már mi is nagyon várjuk a tavaszt. Ez lehet az oka, hogy besurrant a kollekcióba ez a vidám életérzéssel nyomott anyag.